Szexi bitchről, hogy beszélünk éppen, hallod, mert holnap kibaszom a képen a csetkót, aki ott a becsönyűni hallja, vágja. Erre most nem találtam, de azt tudom mondani, hogy mindenki királyú. A csetkó. This is a long time. Ez nem a megosztás. Ez nem a megosztás. A becsönyénél a csetkóvár. De nyitva vagyunk hétfőtől péntekig 8-tól 6-ig. Köszönjük a nekörésztó. Bocsánat, csak sajnos a másik asztalnál fontoltál. Hallom, Dávid, a kibaszott túl nagy darab. Hallod, majd a csirke lesz, kell neki 6 darab. Hallod, vasárnap a csirke jó lesz, majd a lannál. No, ne bocsánat, arról volt szó, arról volt szó, a besenyőnél jó, miért? De miért jó? A besenyőnél miért jó? Miért? De miért jó? Mert ott van a hajvágó a ég. A csetkó, miért? A csetkó, miért? A csetkó, besenyőnél csetkó, miért? A csetkó, ott van a kis állatkerekedés. Ott lehet venni sok tápot. De hagyjátok már az anyátok, mert ott a hajvágó. Ő nem a csetkó a hajvágó. A magyar utcában a sarkon megtalálható. De ki a csetkó és a hajvágó már? Ő mindenféle frizurát összevariál. Csíkokat is kérhet tőle bátran, kurva jó hiszem. De kibaszottul jó, amikor oda bemész. Amikor vagy kijött és majd kilép. Egy új egyéniség vár rád a magyar utcán lefele. Ő, a csetkó a csetkó a hajszobrász a csetkó magyar utca végén csetkó miért? A csetkó ő mindenhol vághatott, Besenyő utca mellett szépen, ha nagyon szépen megkéred, minden jó lesz, érted, a csetkó mindent megkér. Elfogyott a hangom is sajnos, de inkább majd mondom, hogy sajnos, semmit kérek, amikor elülünk Kolottóból, hallott paradicsom kérek, vagy legyünk ott? Öreg anyám is azt mondja, kurva hülye vagy, de jól néz ki, azt mondta öreg anyám. Megmondtam én, amíg basz meg, aki valaki fodrászt keres, hogy valamit én mindenféleképpen téged dicsérni, meg dicséríteni foglak, mert azért a semmiből, fejből ilyen hajat varázsolni, mint a szilveszterkor volt, szerintem az nagyon kevés. Ja, hogy ezt felvételőt, köszönjük szépen, és a további képeket megtalálják a www.ágfalvablog.hu e-mail címen ékezetek nélkül, vagy pedig rám keresnek a Diviben, vagy Facebookon. Igen, nyerhetnek kupont, ha rám szavaznak a Facebookon, megnézhetik a képeimet, Robert Csetkovics, így ahogy ejtem, Robert Csetkovicsra rákeresnek, megnézhetik bővebb információ, pedig még egyszer a www.ágfalvablog.hu e-mail címen található. Köszönjük szépen! Hogy is vagy? Annyira örülök, hogy megérőztem.